felújítási munkálatok első üteme. Idén a vizes blokk és az udvar rekonstrukciójával végeztek. Elkezdődött a 2009-2010-es tanév. A kisebbeknek is becsengettek a nyár végén, így az Arany-óvodában is. Itt azonban már megszépített intézmény várta a gyerekeket, mind a 133-at. Idén most az Arany-óvodába kezdtük el ezt a komplex felújítási programot. A kerület oktatási-nevelési intézményeinek komplex felújítása ugyanis idén is folytatódott. Az erre a célra szánt 320 millió forint volt például az Ady iskola mellett az Arany-óvodában is látható a változás. Az utóbbiban körülbelül 20 millió forintot költöttek el az első ütem munkálataira. Most minden vizes blokkot teljesen felújítottak, a többi között a csatorna és a vízhálózatot, illetve a világítást. Ráadásul a gyerekeknek többé nem kell várakoznia, ha ezeket a helységeket szeretnék használni, hiszen már több mosdó és WC áll rendelkezésre, mindezt barátságos és modern környezetben. Burkolati elemeket cseréltük ki, gyakorlatilag a csővezetékek tartoztak még ide, ami nem látható. A mosdók, csaptelepek, a vizes blokkokon belül még kicsit szerkezeti átalakítás is történt, hogy könnyebben lehessen benne közlekedni. A vizes blokkok száma meg lett növelve, a régi három ilyen gyerek-WC-ből gyakorlatilag vizes blokkonként most 5 került elhelyezésre, és a régi 2 darab mosdóból most föl lett bővítve 8 darab mosdóra vizes blokkonként. A benti felújítások mellett az udvarra is figyelmet fordítottak. Itt is szükséges volt a felújítás a gyerekek biztonsága érdekében. Az udvar pedig nagyon balesetveszélyes volt, ezért a köveket fel kellett szedni, és ott is elkezdődtek a munkálatok, újra lekövezték a bejáratokat, akadálymentesítették az egész udvart, úgyhogy nagyon örülünk neki. Az egyik képviselőt személyes élmény köti ehhez az intézményhez, így Cserny Sándor különösen örült a felújításnak. Ezen intézménybe 2005-ben hordtam ide kicsunókámat, Sanyikát, 2005-ben innen ment ő iskolába, és az akkori pedagógus testületnek nagy része most is jelen van. Az ottani körülmények között nagyon komolyan vették, és nagyon jól föl tudták készíteni a diákokat. Most sokkal szebb és rendezettebb körülmények uralkodnak. Az Arany-óvoda felújítási munkálatai idén kezdődtek el. Ezt azonban gondos előkészület előzte meg. Ezt a munkát egyébként 2006-ban kezdtük el, mert a polgármester úr nagyon nagy hangsúlyt fektetett arra, körbejártuk Kispest összes intézményét, bölcsőde, óvoda, iskola, és készült egy felmérés, hogy melyik milyen állapotban van, és hát az Arany-óvi az tényleg nagyon-nagyon rossz állapotban volt kívül-belül. Az Arany-óvoda felújítása azonban még nem fejeződött be, jövőre is folytatódik. Akkor a nyílászárókat, vagyis az ajtókat, ablakokat cserélik le, és az épület külső részét szépítik meg. 2011-ben a csoportszobákon lesz a sor, lesz új padló és új bútorok, illetve más helységeket is átalakítanak. A felújítási munkálatok teljesen tehát 2 év múlva fejeződnek be az Arany-óvodában. Műfüves sportpálya született az Eötvös József általános iskolában.